Már neked is a könyöködő jön ki, hogy másra sincs tele az összes közösségi média, mint mások nyaralós videóival. Az nagy kár, mert ez ma sem lesz másképp. Kövessétek nyomon a törökországi Szide városába tett utazásomat, ahol július közepén melegebb volt, mint egy atomreaktor magjában. A környéken rengeteg a látnivaló. Vannak itt romok, macskák, kutyák, még több romok, a gyönyörű Balaton koppintása, meg persze romok. Napi 4-5 póló teleizadása közben volt lehetőségem ellátogatni a Dickmann nevű textilüzletbe is. Igen, jól hallottátok. Dickmann. Nem Dickmann, vagy ilyesmi, hanem Dickmann. Ebben az üzletben olyan eredeti török termékeket is találhattok, mint Szanikával, Tros robotot, Transformers, Alakváltó Tamás, Dickmann! írjátok meg kommentben, hogy szerintetek mi ez, mert nekem fogalmam sincs. Sőt, ha a gyerkőcödből gagyi puma reklámot akarsz faragni, arra is van itt lehetőség. Én magam nem beszélem a nyelvet, az viszont feltűnt, hogy a török és a magyar nyelv között nagyon sok hasonlóság van. Például, ha nem állsz meg a stop táblánál, akkor nagy valószínűséggel dur lesz, ha pedig menekülni kell, az elég cikis. Na jó, tudom, hogy nem így kell kiejteni, hanem úgy, hogy Çıkış. de, mint említettem, nem beszélek törökül. Egy hirdetőtáblán pedig a következővel futottam össze. Halálbooking. Már a kaszáshoz is időpontot lehet foglalni, hogy mikor jöjjön értem, vagy mi. Pedig ez egy létező oldal. Csekkoljátok. Csak kaszás nélkül, gondolom. A tengerparton tőzsgyökeres magyar módjára egyetlen szövetdarabra bíztam a holmim védelmét, és csak utána merészkedtem bele a vízbe. Hozzátenném, hogy nem is loptak el semmit. Köszönöm, hogy velem tartottatok. Hasonló sületlen tartalmakért kövessetek be. Sziasztok! Dickmann!